aki gyakran téved el. Lehet, hogy nem vagyok pont olyan, amilyet mindig is kerestél. Az volna szép, ha mégis, ha így is szeretnél. Hát, hogyha megfogalmazzuk, hogy mi az a szeretet, nagyon sok fellengzős megfogalmazást hallottam már. Én azt hiszem, hogy én úgy fogalmaznám meg, hogy amikor nekem rossz kedvem lesz attól, ha valami nem megy ebben az országban elég jól, vagy elég szépen, vagy elég igazságosan, vagy elég történésen. Akkor szólalhat ez meg. És a kedvencem mindenek felett a Karinthy Ferencnek a meghatározása, aki azt írta, hogy a hazaszeretet az nem az, hogy én szeretem a hazámat, mert én ebben a hazában egy csomó mindent utálok is. Számomra a hazaszeretet az, hogy ott az az én hazám, ami érdekel.